Milyen lett ez a finomság? Nagyon jól néz ki. Felséges. Nagyon jó előétel, próbáljátok ki. Vagy akár főétel is, aki fogyózik, vagy valami. Azoknak még akár főétel is lehet, mint például nekem. Nagyon jó. Nagyon szuper. Szeretettel köszöntelek, kedves barátaim, benneteket. Egy nagyon egyszerű kis ételt fogok készíteni, egy kicsit ilyen fogyókúrás valamit, tehát hogy ne egyek szénhidrátot. Egy töltött paprika lesz. A paprikát magozzuk ki. Így. A feta sajt beleteszem. Nagy darabokra nyomkodom csak szét, nem nagyon kicsikre. Így. Hozzáadom a kapor, sózom, nem nagyon, mert eleve ez sós, és akkor hozzáadom a tojást. És teszek hozzá egy teáskanál burgonya keményítőt. És ezzel a masszával megtöltöm a paprikát. És akkor előmelegített sütőbe teszem. Elkészültek a paprikák, tejfölt raktam rá, és egy kis metélőhagymát. Nézzük akkor, elkészült. Jó étvágyat! Stoljuk. Milyen lett ez a finomság? Nagyon jól néz ki. Felséges. Nagyon jó előétel, próbáljátok ki. Vagy akár főétel is, aki fogyózik, vagy valami. Azoknak még akár főétel is lehet, mint például nekem. Nagyon jó. Nagyon szuper.